Először a rádió beállítása. Alaphelyzetben minden kapcsoló lefelé néz. Bot nullán, ez természetesen középen. Kicsit a botot fentebb toljuk, hogy majd ne legyen aktív a szabályzó, amikor összedújjuk a helit. Nézzük, hogy csatlakoztatjuk az akkumulátort. Az akkumulátor elő van készítve, van a közösítő csatlakozó. Lássuk. Először a fekete-piros, rádugva, most jön a közösítő. Szabályzó megszámolta a cellákat, Mikado bebútolt, és hát természetesen látszik, hogy a vevő is normálisan működik. Behelyezzük az akkumulátort a helibe. Ehhez a közösítőhöz van egy kis tépőzár, rá lehet erősíteni, és egy ilyen érdekes mozdulattal be lehet forgatni. Így. És most lehet a sínre rárakni. Csak nem tudom együtt fogni a kamerát is. Bent van az aksi a helyén. Eljött egészen idáig. Ezt természetesen úgy is meg lehet csinálni, hogy a kabin rajta van. Most rögzítjük az akkumulátort kicsúszás ellen. Rögzített állapotban így néz ki a tépőzár. Másik oldalról. Ezzel készen is vagyunk, fel lehet pörgetni a helit. Felpörgetés. Ugye még a szabályzó nem aktív. Lehúzzuk a botot, aktív lesz a szabályzó. Igen, innentől kezdve fel lehet pörgetni. Középállásig toljuk fel körülbelül, aztán lehet ágylapot kapcsolni. Demonstráció kedvéért kapcsoltam egy rotát. Ha innen visszakapcsolom most, akkor sokkal gyorsabban fog felpörögni, mint ahogy felpörgött akkor, amikor csak feltoltam a botot. Így működik a rota. Leszálláskor tehát a sorrend az az, hogy leszálltam, ágylapkapcsolót lekapcsolom, és kikapcsolom a motort. Ennyi.